Sziasztok! Sziasztok, én a Piktó vagyok. Én pedig a Polly. És a mai videónk témája az ideális nő, illetve az, hogy mi az, amit gondolunk erről a témáról, és vajon ez hogy csapódik le bennünk lányokban, milyen hatással van a média elvárása, a társadalmi elvárások, és a saját elvárások, a saját személyiségünkre, vagy arra, hogy mit gondolunk magunkról, vagy másokról. Egyébként nyilván mindenkinek más és más az, ami fontos lehet egy nőben. Van, aki szerint az ideális nő az mindig nagyon elegáns. Az illat a legfontosabb, ezért mindig csak drága illatokkal permetezem magam. Az életben a legfontosabb, hogy mindig egy elegáns úrinő maradj. Ezért mindig csak valódi ékszereket hordok, és mindig mosolygok, de sohasem nevetek. Van, akinek az ideális nő az mindig bulizik. Imádom a bulit. Bármilyen bulit, igen, motorozás, igen, nagyon jó, ha beszélj, az vonz engem, igen. Bárkit az asztal alá iszok. Hogy nem szabad? Hát nekem szabad. Van, akinek nagyon fontos, hogy legyen sportos, hogy szeresse a sportokat. Életem a sport. Az idő nem kifogás, ettől talán még motiváltabb vagyok. Nagyon fontosnak tartom, hogy minél többször eljutsak egy héten edzeni, és odafigyelek arra, hogy hogyan táplálkozom, hogy miket csinálok a testemmel, mert számomra ez a prioritás. Szeretek sportolni, szeretem nézni a sportot, szeretem magamat kihívásokkal ostromolni, és menjünk maratonozni, és nagyon szeretem az egészet. És van olyan is, aki élhal egy ilyen üzletasszony típusért. Mi az, ami engem érdekel? A karrierem és a profit. Elengedhetetlennek tartom, hogy külön választjuk a magánéletünket a céges ügyektől. Szeretnél velem randevúzni? Engem jobban érdekel a befektetett tőkém megtérülése. De küld el a CV-d. És ugye persze, mi csajok attól félünk a legjobban, hogy van egy másik ideális nő, akivel majd mi nem találkozunk, csak a partnerünk, és aki mindent tud, amit mi nem. Tudom, hogy hogyan használjam a kezeimet. Tudom, hogyan használjam a lábaimat. Tudom, hogyan használjam az ujjaimat. Hogyan mosolyogjak. Hogyan nézzek rád. Tudom, hogy hogyan szeresselek. És hogyan szeressek bárkit, és bárhol. És egyszerűen tudom, hogy ki vagyok. Ez azért mindenkinek egy kicsit félelme. És Szerintem fontos, hogy tudatosítsd magadban, vagy fejleszd azt a képességedet, hogy te is lehetsz ez a bizonyos szerető, és hogy is mondjam, hogy szépen hangozzon, hogy gyakoroljátok azt, hogy mi az, amivel saját magatoknak örömet okoztok, ez a legfontosabb, és ez után következik az, hogy örömet okozzatok a partnereteknek. ezt egyébként nagyon-nagyon durván kell tanulni, szerintem rengeteg embernek egy csomó gátlása van a testén, ami Persze, mindnyájunknak. És az a jó, hogy ugyanúgy, mint bármilyen fizikai munka, ami aztán meglátszódik az izomzatban, hogyha ezen is így dolgoztok, akkor nagyon jelentősen fog változni a kapcsolatotok a saját testetekkel. Szóval én azt vettem észre, hogy bennem nagyon sokfajta női típus vegyítődik, és valahogy az emberek annyira beskatujázzák a nőket, hogyha ő egy háziasszony, akkor például kizárt dolog, hogy ő bulizik. Életem célja, hogy meleg otthon teremtsek az egész családnak. Ehhez fontos, hogy az otthon mindig tiszta és rendezett. Hobbim a sütés, a főzés, kertészkedés, a varrás, és természetesen segítek a férjemnek a költségvetést rendben tartani. Szerintem senki sem egyfajta, hanem mindenki egy kevert fajta. Mindenkinek más dolgok fontosak, még akartunk ide tenni egy csomó különböző típusú nőt még, de valahogy ezekre gondoltunk, hogy talán
manapság ezek a favoritok, vagy ezek azok, amikre a nők szeretnének leginkább hasonlítani, vagy dolgok, amik miatt bűntudatunk van, nem igaz, hogy nem vagyunk elég jó háziasszonyok például, vagy nem fordítunk elég időt és energiát a sportra, hogy valahogy mindig azt képzeljük, hogy aki bezzeg ezt megteszi, az ideális, az ideális, és az mindent belead. De ez nem igaz. Ahhoz nem kell maratont lefutni, hogy az ember odafigyeljen arra, hogy egészségesen sportoljon és étkezzen az életében, és ahhoz nem kell folyamatosan megállás nélkül a háztartással foglalkozni, hogy valaki ügyes legyen a háztartásnak a vezetésében. Igen. A videó elkészítése előtt körbeküldtük mind a ketten ismerőseink között azt a kérdést, megkértük őket arra, hogy írják le, hogy szerintük milyen az ideális nő. És senki nem írt olyanokat, hogy hosszú hajú, vékony, nagymellű, szóval ilyet senki nem írt, pedig rengeteg fiúnak elküldtük, lányoknak is elküldtük, mert nyilván érdekelt mindkét nemnek a véleménye a témában. Egyáltalán nem ezzel kapcsolatban kaptuk a példákat. Társaságban úrinő, az ágyban egy szajha. Ez egyébként gyakori. Igen. Ezt sokszor hallottam. Nem akar tökéletes lenni, de mindig beleadja a maximumot. Ez fontos. Ez szerintem is így van. Ha mindenkinek ugyanaz lenne az ízlése, nem nőne, hanem csökkenne a népesség. Ez is így van. Egy olyan nő, aki mellett önmagam lehetek, és egymást húzva fejlődünk, és tanulunk egy életen át. Gondoskodó, figyelmes, őszinte és tudatos. Ebből kiemelném az őszintét. Igen. Mindig jókedvű, ezáltal sugárzó és csillog. Vonzó. Ezzel is egyetértek, szerintem, hogyha valaki jókedvű és sugározza magából ezt, akkor vonzó lesz mindenkinek, fiúknak, lányoknak, hogy az az ember körül gyülekezzenek, aki jó energiát sugároz magából. Szépsége belülről fakad, magabiztos, intelligens és gondoskodó. Érdekes, hogy a gondoskodó szó amúgy rengetegszer előjön, úgyhogy kíváncsi leszek, hogyha, mert nyilvánvalóan szerintem a gondoskodó szó az anyaiságból érkezik így a nők ideális nő szerintem, hogy mindenki az anyukájára gondol? Nem, szerintem a nő egyszerűen, ugye a férfinak a szeretete az ilyen védelmező, ilyen megvédlek, babám! A nők meg ilyen, gyere! Gondoskodom rólad. Nem feltétlenül anyaként, hát lehet minden másként is gondoskodni. És legyen véleménye, céltudatos, legyen magára és a környezetére igényes. Nyilvánvalóan azokat vettem csak ki, amik kicsit különböznek egymástól, de egyébként nagyon sok volt az átfedés, és sok olyat tudnék még mondani, ami nagyjából szó szerint ugyanaz, mint valamelyik, amit most elmondtam. Számtalan beszélgetést folytattam emberekkel erről, és volt, aki mondta, hogy persze, amikor az ember így kimondja, hogy ideális férfi vagy ideális nő, egyből ami beugrik, az egy Barbie baba, meg egy Ken baba, hogy ők az idealizált pár, vagy nem tudom, hogy úgy kellene kinézni, és itt van a trükk, hogy közben ugye ez egyrészt teljesen relatív, hogy kinek mi tetszik, másrészt pedig mondjuk mi lányok, legyünk őszinték magunkhoz, amikor arra gondolunk, hogy ideális nő vagyok-e vajon, akkor az esetek 98%-ában a saját testemet kezdem el magamba szapulni, hogy nem vagyok ideális, mert nem vagyok elég magas, Nincs elég nagy mellem. Igen, vagy a hajam nem elég sűrű, vagy a fogaim ferdék. Sajnos az van, hogy túl sokat vagyunk elfoglalva azzal, hogy vajon hogyan nézünk ki, és mit gondolnak a kinézetünk alapján az emberek, és elfelejtjük azt, hogy a viselkedésünk alapján mit gondolnak rólunk az emberek. Igen. Sosem mondod valakire, hogy annyira imádom, olyan gyönyörű, és kész, hanem mindig elmondod, hogy annyira vicces, vagy annyira kedves, vagy bármi. Azért vagy szereted az embereket, annyira intelligens. Így van, és hogy számtalan példát tudnék erre mondani, és biztos vagyok benne, hogy ti is arra, hogy van
egy csomó ismerősöm, aki nem biztos, hogy a legszebb ember ezen a földön, és még az is lehet, hogy picit igénytelen is, de annyira jó fejek, hogy egyszerűen hihetetlenül szeretnivalóak. Szóval, vagy csak képzeljétek el egy fogatlan 80 éves nénit, aki egyáltalán nem ad arra, hogy néz ki, a média ideális szépség teljes ellenkezője, és folyamatosan mosolyog, és boldog, és mondja a kis vicceit a kis fogatlan szájával, és imádnivaló az ilyen ember. És nem az számít, hogy mennyi van pumpálva és hova. Az ideális nő az csak belülről fakad, és mindenképpen együtt jár azzal, hogy te mit gondolsz magadról. Pitó. Én az ideális nő. Én. És reméljük, hogy ezzel kaptál egy kis magabiztosság löketet, hogy látod, hogy se fiúktól, se lányoktól nem kaptunk olyan visszajelzést, hogy nekik testspecifikus kéréseik vannak az ideális nő képéhez, hanem csak az számít, hogy legyél tisztában magaddal, szeresd, ami körülötted van, azt a bizonyos személyt, akinek ideálisnak akarsz tűnni. És az amúgy te magad legyél. Még annyit szerettem volna így mondani, hogy a jövőben is készülünk majd olyan videókkal, ahol megpróbálunk nektek segíteni abban, hogy hogyan tudjátok jobban elfogadni a saját testeteket és a saját lelketeket, majd lesznek kicsit konkrétabb tippek is. És kommenteljetek a videó alá, hogy szerintetek ez hasznos-e. Egyetértetek-e a véleményekkel, mind a miénkkel, mind azokkal, amiket másoktól kaptunk. És hogy szerintetek milyen az ideális nő? Mert minket nagyon érdekel mások véleménye, mint kiderült ebből a videóból. Szóval tetszett a videó, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel! és találkozunk következő alkalommal. Sziasztok! Talán kellene valamit beatboxolnod. Ideális nő, te vagy én, vagy nem tudok rappelni. Én meg beatboxolom. Hozzátok.